Corvinusosok számára nem ajánlott. Elképzelhető, hogy már te is készítettél animációt gyerekkorodban, mikor egy izgalmas tanóra keretein belül pörgethető könyvet rajzoltál. Ez azonban kétdimenziós animációnak számít. A nagy különbség a 2D és 3D animáció között a mélység megjelenése. A számítógép elterjedése előtt agyagszobrok mozgatásával oldották meg a 3D hatás elérését. Minden egyes képkockánál változtattak a szobor helyzetén. A digitális számítógép széleskörű elterjedésekor nyíltak meg az új utak a grafika számára. Kezdetben tudományos, mérnöki és kutatási célra használták, később azonban a filmiparban terjedt el a legjobban, és az átlagember ezzel találkozik leggyakrabban a hétköznapokban. Számos híres filmstúdió készít ilyen alkotásokat, ezek közül talán a legismertebb a Pixar. Számos területen nyert azonban teret a 3D animáció, ilyen az orvostudomány, a mérnöki élet, videójátékok, reklámipar is, még sorolhatnám. A 3D animáció nagyban megkönnyíti a mérnökök életét, több területen is kifizetődő. Ilyenek a látványtervek megvalósítása, vagy akár az aerodinamika, ahol a szimuláció segítségével minden apró részletet láthatunk, és így még pontosabb adatokat gyűjthetünk. Bár főképp nem animációra használjuk, de a CAD-rendszerek is rendelkeznek ilyen funkciókkal. Ilyenkor a szerkezet tervezése után meg tudjuk animálni annak mozgását, ezáltal megfigyelhetjük és elháríthatjuk az esetleges hibákat. Viszont annak esetek, ahol nem hanyagolhatjuk el a 2D ábrázolást. Ilyen a VML GPSK gépészmérnöki szakának első fél éve, ami nagy nehézséget okoz a hallgatóknak. De ezen akadályok leküzdése után léphetünk csak tovább tanulmányainkban, így megéri minden fáradtságot. A 3D animáció fejlődése a videójátékiparban is komoly szerepet játszott. Az első 3D-s videójáték 1980-ban jelent meg, a Battlezone, ami egy vektorgrafikus technológiát használó, tankos árkádjáték volt. Ez 10 évvel követően jelent meg még néhány játék, ami az áttörés jelentette ennek a műfajnak, mint például a Wolfenstein 3D, a Doom és a Quake. Ezek még mindig nem voltak teljes mértékben 3D-s játékok, ugyanis az étenge irányában nem lehetett mozogni, csak egy adott síkon, de a hatás kedvéért olyan illúziót használtak, hogy az egyik síkról a másikra teleportál a játék, de két szoba egymás tetején nem volt. Egy fontos technológia jelent még meg, ami előre tolta a játékipar szekerét, és ez a motion capture. Ami már 1994-ben megjelent a Virtua Fighter 2-ben, igazán csak a 2000-es évek elejére lett bevált, ami olyan játékokat eredményezett, mint a GTA 3, ami az Open World játékok ősatjaként szolgál. Aztán mondanom sem kell, hogy a hardware őrült fejlődésével a játékok is tartották a lépést, ami hatalmas fejlődést jelentett, ha visszatekintünk az elmúlt 25 évre. Így a mai játékok a Ray Tracing segítségével már a fotorealizmus határát súrolgatják. A CGI, teljes nevén Computer Generated Imagery, a film és egyéb vizuális média készítése során alkalmazott számítógépes grafika elterjedt elnevezése, amely leginkább 3D-s számítógépes grafikát takar. Filmkészítés során egyes jelenetekhez azért használnak egyre gyakrabban CGI-t, mert sokszor magasabb minőséget eredményez és jóval tudatosabban irányítható, mint más, inkább gyakorlati alapú módszerek, mint például statiszták alkalmazása tömegjelenetekhez. Háromdimenziós kép először az 1976-os Future World-ben volt látható. Az első igazi CGI szereplőt a Pixar későbbi megalapítója John Lasseter alkotta meg a Sherlock Holmes és a Félelem piramisa című filmhez 1985-ben. Fotorealisztikus CGI egészen 1989-ig nem jelent meg a filmiparban, amikor is az Industrial Light and Magic alkalmazta ezt az eljárást a Mélység titka című filmben. Ezt követően a CGI a Terminator 2 az ítélet napjában kapott központi szerepet, mindkét film Oscar-díjat nyert a különleges hatásokért. Az 1993-as Jurassic Park dinoszauruszainak tökéletesen életszerű megjelenése, amely ötvözte a CGI-t és a live action-t, hozta meg a filmipar forradalmát.
1995-ben megjelent az első teljes egészében számítógép alkotta mozifilm, a Pixar és a Walt Disney Company produkciója, a Toy Story játékháború, amely hatalmas sikert aratott. 1995-ben rengeteg animációs cég jött létre, valamint a már létező cégek is áttértek a CGI-ra. A 2000-es években egyre csak jelentek meg a különböző CGI technológiával készült filmek. Ilyenek voltak a Gyűrűk Ura filmsorozat részei, a Harry Potter filmek, rengeteg Walt Disney mese, és még ezernyi más világszerte ismert film. A technológia egyre csak fejlődött a 2010-es években, és ma már olyan filmeket készítenek a CGI segítségével, amelyek elkápráztatják a nézőket. Reméljük tetszett ez a videó, ha igen, tarts velünk legközelebb is!